Miért van szükség a keletkező szennyvizek összegyűjtésére és tisztítására? A szennyvizek tisztítására azért van szükség, mert így saját egészségünket védjük, ha egy mondattal akarnék válaszolni. De történelmi előzményei is vannak ennek. A római korban már kiépültek ezek a közművek, ahol vízzeltékrendszert csináltak, ott csináltak szennyvíztisztítót is, éppen azért, hogy az akkori népek egészségét is megóvják, és rendezzék azokat a körülményeket, amik a szennyvíztisztítás elmaradásából következtek volna. Ez az egyik szempont. A másik szempont pedig az, hogy a lakosság, amikor megkapta az ivóvizes hálózatot, vagy saját kútból nyert ivóvizet, ezt felhasználja, ott olyan anyagok, olyan szerves anyagok, olyan egészségre ártalmas anyagok keletkeznek, amit el kell vezetni, pontosabban meg kell tisztítani. Ha csak a talajba vezetjük be, ott szikkasztjuk, az előbb-utóbb ott felgyülemlik, a fákban, a növényekben, a környezetünkben kárt tesz, és ezáltal saját egészségünket károsítjuk. Tehát elsősorban egészségi szempontból kell a szennyvizeket elvezetni és tisztítani. A Concópatak átszeli lakóhelyünket. Nem lenne egyszerűbb a Concóba, mint befogadó patakba gyűjteni a szennyvizet? Miért van szükség külön szennyvízmű építésére? Az igaz, hogy a Concópatak átszeli településünket, de emlékezzünk csak vissza arra az időre, amikor az ászári keményítőgyár vizét tisztítatlanul a Concópatakba vezették, hogy milyen bűz keletkezett akkor, amikor elengedték ezeket a káros anyagokat, és végigfolyt a falun, és ez elárasztotta az egész községet, kellemetlen helyzetet teremtett nem csak a lakosok, hanem akik idejöttek hozzánk, azok számára is. Na most ugye egyszerű megoldásnak látszik az, hogy bele kell vezetni a szennyvizet a Concópatakba, és hát mit tudom én, esetleg a bírságot is kifizetni, és ez olcsóbb lenne, mint szennyvíztisztító telepet létesíteni. Csak hogy itt törvényi előírások vannak, és ezeket a törvényi előírásokat be kell tartani, és van olyan követelmény is, ami hamarosan reméljük, hogy számunkra is követelmény lesz. Csatlakozunk az Európai Unióhoz, nagyon szigorú követelmények vonatkoznak a szennyvíztisztításra, és nagyon szigorú Tehát nagyon szigorúak a követelmények a szennyvíztisztítással és elvezetéssel kapcsolatban, és ezt nekünk is be kell tartani, mert ha nem tartjuk be, akkor nem tudjuk felmutatni azt, hogy lám, a közművek után, amiket megépítettek Ácson, a szennyvizet is tisztítjuk. Ezt mindenképpen tisztítani kell. És nem megoldás az, hogy bevezetjük a Concópatakba. Felvetődött közös tisztítóműépítés a szomszédos településekkel. Mi indokolja a saját tisztítóműépítését? Kétségtelen, hogy volt egy ilyen felvetés és egy ilyen javaslat. Én is az mellett voltam az önkormányzatban, hogy közösen építsünk a környező településekkel, vagy a szomszéd településsel tisztítóművet. De mivel szerencsére ilyen kedvezően bírálták el illetékes helyen a támogatás kérdését, tehát jelentős összeget nyertünk támogatásként, ezért én is azt mondom, hogy önállóan kell megépíteni ezt a szennyvíztisztító művet, és így a saját gazdája lesz a község ennek a szennyvíztisztító műnek, és így nem foghatjuk, nem mutogathatunk egymásra, hogy esetleg rosszul működik, vagy rosszul csináljuk. Végre egyszer lesz egy tiszta helyzet, amikor a szennyvíztisztítás Ács nagyközség területén és Ács község tulajdonában lévő művel történik. A közös tisztító mű ugye mivel nem épül meg, hanem önállóan építünk tisztítóművet, ennek a helyét is kijelölte a tervező. Ennek a helye itt a Concópatak mellett közvetlen lesz, itt fog megépülni, két részből fog állni, egy úgynevezett
oxigénes levegőztető rendszerből és egy biológiai rendszerből. Ezek a rendszerek együttesen fogják megtisztítani Ács nagyközség szennyvizét. A csatornarendszer maga, ami a faluban elkészül, ez egy úgynevezett gyűjtőhálózatból és rácsatlakozó részekből fog állani. Ezek a gyűjtőhálózatok egy közös nagy rendszerbe fognak összefolyni, ahol ha a terepviszonyok úgy kívánják, akkor átemelő szivattyúkkal, ha nem, akkor a terep adottságának megfelelően gravitációval fog eljutni a központi átemelőbe, ahonnét el fog jutni ide a leendő, megépülő szennyvíztisztító műbe. Milyen létesítményt kap a háztulajdonos a 75 000 forint befizetésével? Az ingatlan tulajdonos, a háztulajdonos kap egy szennyvíz aknát, egy csonkkal, ami rácsatlakozik a rendszerre, a csatorna hálózatra. Ez egy műanyag cső, tulajdonképpen egy nagyobb átmérőjű műanyag cső, melyre rá lehet csatlakozni. A csatornarendszerre való rácsatlakozást azt elvégzi a kivitelező, avval ő neki nem kell foglalkozni. Csak a saját szennyvízi rendszerét kell rácsatlakoztatni, ez pedig úgy történik, hogy a korábbi megoldást, mondjuk ha szikkasztóba ment, a saját szikkasztóba ment, akkor onnét egy megfelelő vezetékkel nem hátra a szikkasztóba, hanem előre a telek határtól egy méterre megépített szennyvíz aknába kell vezetni a ingatlan tulajdonosnak. Mi lesz a portákon lévő régi szennyvízgödrökkel, szikkasztókkal? A régi szennyvíz szikkasztókat a tulajdonosnak meg kell szüntetni, az továbbra nem működhet. Ezt műszakilag kell megoldani, tehát vagy be kell temetni, vagy valami más célra kell felhasználni, de hát más célra ezeket nem hiszem, hogy különösebben fel lehetne használni. Lényeg az, hogy meg kell szüntetni a rácsatlakozást, a korábbi rácsatlakozást is meg kell szüntetni, tehát kettőség nem állhat fent, mert ezt a olyan értelemben kettőség, hogy megy a régibe is, meg az új csatornába is, azért nem, mert ezt a környezetvédelmi felügyelőség szigorúan ellenőrizni fogja. Befolyásolja-e az ingatlanok értékét az, ha rákötik a szennyvíz csatornára? Mindenképpen változik az ingatlanok értéke, ha rákötik a szennyvíz csatornára. Azért, mert más lesz a megítélése környezetvédelmi szempontból, műszaki szempontból és az érték szempontjából is az ingatlannak. Ez, ha egy nagyon felületes számítást végzünk, akkor körülbelül 400 ezer forinttal fog többet érni az ingatlan, avval a 100-120 ezer forinttal szemben, amit a tulajdonos befizet, pontosabban hitel vesz föl erre a 100 ezer forintra, és ezt lassan apránként 10 év alatt befizeti, ugyanakkor ő egy jelentős összeget az ingatlan értékben, mint az előbb is mondtam, mindegy 400 ezer forintot fog nyerni.
Oh, my. Oh, my.